A vasárnapi csapatépítő vetélkedőt és a hétfői orvosi vizsgálatokat követően a Continental Arena edzőtermében kezdték a keddi napot a Fátum Nyíregyháza játékosai. Darabos Balázs erőnléti edző a két csoportra osztott társaságnak adott ízelítőt abból, hogy mi vár rájuk a következő hetekben. Az első és legfontosabb az az volt, hogy megcsináljuk azokat a teszteket, ami alapján tudjuk a játékosokat akár külön is egyénileg dolgoztatni, illetve ki tudjuk alakítani azt a rendszert, ami alapján a gyógytornásszal, az erőléti edzővel, a vezetőedzővel olyan munkát tudunk végezni, vagy tudnak végezni akár a labdás edzések előtt is, illetve után is, hogy elkerüljenek minket a sérülések, illetve hogy minél nagyobb potenciált tudjuk kihozni a játékosból. A legutóbbi szezonban magyar kupa győztes és bajnoki ezüstérmes csapatból többen távoztak, helyükre 6 játékos érkezett. A kanadai Daniela Brisbois és Jasmine White, a szerb Olivera Medic, a volt újpesti Jancsin Kitti, a palotáról szerződtetett László Alexandra mellett a saját nevelésű Tóth Dalma csatlakozott a felnőttekhez, azaz a keret fele kicserélődött. Ezért is kezdtük kicsit hamarabb a felkészülést, hiszen a fele csapat kicserélődött, ezáltal nagyon fontos az, hogy tényleg azokat a taktikai és technikai elemeket, amik a mi fejünkben van, azt átadjuk a lányoknak, illetve megismerjék, hogy milyen rendszerbe szeretnénk dolgozni, illetve hát fizikailag is most még jelenleg nem homogén a gárda, úgyhogy mindenképp egy azonos szintre kell hozni. Úgyhogy ezért is döntöttünk amellett, hogy 10-11 hetes lesz a felkészülési időszak. Egy edzős, főleg én mindig olyan, hogy soha nem kész egy csapat, de én úgy gondolom, hogy október elejére megfelelő állapotban leszünk. Tóth Fruzsina szerint a legutóbbi szezonban magasra tették a mércét, de akár még a korábbi eredményeket is túlszárnyalhatják a következő évadban. Ebben az évben is nagyon magasak az elvárások a klubtól, de nyilván játékosonként is mindenkinek egyénileg. A cél az, hogy benne legyünk az első háromban, és nekem személyesen a célom az, hogy megnyerjük a Magyar Kupát és a Magyar Bajnokságot is. A bajnokság október elején kezdődik. A nyíregyházi csapatot a rajtelő szeptember végén egy hazai rendezésű tornán láthatja majd a közönség.